Sziasztok, hogy mire ez a sok koffein? Hát azért, illetve arra, mert egy rekordkísérletbe szeretnék belefogni. Meg lehet tippelni már most a videó elején, hogy vajon sikerül-e elkészíteni nektek az ázsiai 6 perces villámtarjás kajámat. Ez egy tésztás étel, amihez coppocskát fogok használni, és a leírtakkal ellentétben, hogy 8-12 perc, csak 6 percig fogom főzni, hogy ilyen res maradjon a tészta, de attól még puha lesz. Illetve a tarját fölcsíkozva a sok hozzávalóval együtt össze fogom pirítani a serpenyőben. Tehát nagyjából erről szól a recept, és nektek is megvan 6 perc alatt, ha annyi előkészületet tesztek, hogy isztok egy kávét, és fölforraljátok a vizet, tehát lobogó, forró vízbe kell tenni a tésztát. Na, tippeket megtenni, lehet kommentben nyomni, hogy akkor szerintetek ez sikerül-e. Természetesen nincs nyeremény, úgyhogy akkor el kell indítani a sztorit, igen, és meglátjátok a kódomat, nem, azt nem mutatom meg. Jó, igen, bejött akkor a... Mit kell nyomni? Igen. Felkészülni. Várj. Vigyázz! Raj! Jó, először is akkor gyorsan bedurrantjuk a tűzhelyet, beleteszem a kókuszsírt az edény aljába, hogy melegedjen. Utána a tésztát mindenek előtt a coppocskát beleszorom a lobogó sós vízbe. Igen, a mennyiség 400 g. Egyszer ugye el kell keverni, így, mehet rá a fedő, hagyj följön, kicsit félrehúzom. Jó, második hús. Amíg melegszik a kókuszsír, addig kikloffolom a tarját. Jó vékonyra. Erre van 1 percem. Ez azért kell, hogy ugye a tarja el is készüljön. Jó, utána fölvágom egyszer, meg még egyszer, aztán 3-ba teszem, majd egyszer, meg még egyszer, aztán 3-ba teszem, majd egyszer, meg még egyszer, aztán 3-ba teszem, majd a 3-ba szeletelt húst fölcsíkozom. Minél vékonyabbra, annál jobb. És amikor föl van csíkozva, már mehet az edénybe. Egyszer. Jó, kicsit belehúzunk, mert ez így nem lesz. Egyszer egyébként tanuló voltam, és 15 kg húst kellett megvágni időre. Versenybe. Én nyertem. 3 ujjamat is elvágtam közben. Na, jó. Jaj, lecsúszott itt az edény közben. Jaj, ne, hát perceket vesztek itt, illetve másodperceket. Jó, megvan. Oké. De hát a tűzhely, gyorsan, mi? Na, 17-es, ez az. Jó. Mi kell hozzá? Kell hozzá még egy kis kókusz sűrítmény, vagy kókusz tejszín, hát ki hogy hívja. A lényeg, hogy ugye egy teljes konzervet használok. A tetején van ez a sűrű krém, erre lesz csak szükség. Igen. Kell hozzá méz. Igen, amit ide készítek. Hozok hozzá egy evőkanalat, ami nincs most, nem baj, villa is jó. Igen. Elkezdem pirítani a húst, és közben hozzáadom a következőket. Picit megsózom, így. Jajjaj, teszek hozzá 2 evőkanál barna cukrot, hogy azzal is hagy karamellizálódjon. Teszek hozzá 5 deka gyömbért, friss gyömbért, hogy azzal piruljon el. Megszórom körülbelül egy jó nagy fej, tehát legalább 200 g vörös hagymával. Jó, ezt előre felszeleteltem, oké, bocsi. Igen, hagy piruljon. Így, amit még hozzá fogok adni, ugye az egy evőkanál, vagy egy villakanál méz. Így. Oké, ez is megvan. És akkor jöhet a paprika, gyorsan azt föl kell vágni. A magyarót azért csak ezután, mert ugye meg van pirítva. Aha, igen. Forra víz. Semmi gond. Áj, hol van a kés? Erdei kés, jó. Ezt csíkokra vágom, a kápia paprikát. Így, hogy állunk az idővel? Az jó. Talán meg lesz, ez az. Jó. Mi lesz a köret, ugye? Hát a tészta lesz a köret, amit össze fogunk keverni ezzel a szósszal. Jó. Jöhet hozzá a mogyoró. Abból is legalább egy 5 deka, azaz 50 g. Egy kis chili szósz. Így a hízelgő, az nem túl erős. Ez az, így. És az egészet már csak össze kell pirítani. Jó. Na gyerünk! Ilyenkor nagyon kell ugye arra figyelni, hogy egyik szemmel a tésztát, másik szemmel a húson,
Igen, hát 6 perc alatt, hogyha kellően összepirul és jó magas a hőmérséklet, akkor 6 perc alatt is el tud készülni a tarja, hogyha szép, vékony csíkokra vágjátok föl. Na, hát ez nekem nem sikerül, de attól még puha lesz. Jó, a lényeg a pirítás. Nézzétek meg, már barnul is. Ez nem azért van, mert ennyire pirul, hanem ennyire barna a cukor. Na, jó. Amivel savanyítjuk, az a rizs ecet. Ezt fogunk beletenni, körülbelül egy evőkanálnyi mennyiséget szintén. És akkor most már párolódik. Kókusz zsír, vagy kókusz, nem kókuszsír, az elején volt, ez a kókusz tejszín. Na nézzétek, ezt így lekanalazom a tetejéről. 1, 2, mert ha meglódítanám, akkor belemenne a lé is, ott már jön a lé, mert ugye hát ez félig ugye ilyen kókusz tejszín tartalmaz, a másik fele pedig ott van benne alul, az viszont a folyadék, az átlátszó folyadék. Na, ezt így bele is tettük, jó, idő hogy áll? Nagyon jó, 5 perc 17, gyerekek! Gyorsan, most mehet bele akkor a paprika, így, oké. Fedőt kell használni, Lázár, fedőt. Igen, akkor szűrés. Ez sem mindennapi. Ez az. Így. Vissza, nem mossuk át, ugye? Ez a lényeg. Megvan. Megvan a szósz. Hát az még nincs meg. Na mindegy, de a tészta már megvan, látjátok. És az egészet már csak össze kell forralni. Egy kis kóstolás. De jó lett, nem is gondoltam volna. Jó, még egy kis só. Így. Még egy kis ecet. Van még idő? 6 perc! És megvan, kész van! Á, jó, nem kész, de majdnem. Jó, még 2 perc kell neki. Szóval a lényeg az az, hogy aki arra tippelt, hogy elkészül, az is nyert, illetve az is nyert, aki arra tippelt, hogy nem fog elkészülni, mert voltak éppen mind a két állítás igaz. Ez olyan, mint a magyar népmese, hogy hozott a lány ajándékot, meg vagy vitt is, meg nem is. Na, én főztem is, meg nem is. De hogyha még egy 2 percet rászámoltak, akkor nézzétek meg a szószt, hogy mennyire krémes. Nagyon finom illata van. És amit egyébként nem készítettem ide, de még kell bele, az egy kis szezám olaj. Úgyhogy még azt is körülbelül egy mokkás kanálnyi mennyiséget teszek bele. Jó, hát igazából nem kell túlzásba vinni, hogy megvárom, míg jó átrotyog, és utána összekeverem a tésztával. Ó, gyerekek! Na! Jó, hát most egyet összerotyog, például a toki, lime, még egy kis lime, gurigatás, illetve vágás, pár csepp, ha van otthon, ha nincs, akkor jó hozzá szárított petrezselyem, azt is teszek hozzá, így. Most nem fogom belefőzni, az a lényeg, hogy itt a szín megmaradjon, egy kicsit földobja ezt az amúgy eléggé, hát, hogy mondjam, keki színű, pasztel színű kaját. Jó, hát erről a mogyoró tehet, illetve a paprika. Na, így meg egész jó. Jön az íz. Villámgyors és villám jó. Itt a tészta, nézzétek. Tehát, hogy nem szűrtük le, most már állítatom az időt, akkor ide egy kis taps. Köszönöm. Tehát elkészült végül is, pár perc csúszással, de ha nem mossátok át a tésztát, akkor egy kicsit ilyen ragacsos lesz, ilyen összetapad, de ehhez az ételhez pontosan ez kell. Sokkal könnyebben lehet enni, és én azt javaslom, hogy ne villával, kanállal egyétek. Ez olyan zabálós kaja egyébként. Hát alulra a tészta, így. Láthatjátok, hogy tényleg gyorsan megvan, és tetejében jöhet ez a finom kis ragú. De nagyon csöpög. Most így közelebb veszem, és ott így rakom rá. Aha. Nagyon kellemes illata van egyébként. Pont a szezámolajtól, a hagymától, a mogyorótól, a lime-tól, a petrezselyemtől, és a barna cukor meg a méznek az elejétől egy nagyon izgalmas ízvilága lesz. Egyébként. Szaftot is bőven locsoljatok rá, és akkor ezzel el is készült a villámtarja. Na, tehát szeletelt tarja, egy-két hozzávaró, ami nem romlik meg, és tessék, most mondjátok azt, hogy nem jó. Még egy kis lime-mal is megüthetitek. Így. Átkeveritek és hoppá. Tessék, kis magyaró a tetejére. Jó étvágyat. Sziasztok!